Sziasztok, Márk vagyok, és ez itt a Stanley Parable-nek a 4. része. Nem, 3. bocsánat. 3. része. Most már menjünk. Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Elvesztette a kis emlékezetét. Szerintem most lemegyek, ugye volt ott egy lefelé vezető lépcső is. Megnézzük, mi van arra. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to És his most nem boss's megyünk a office. főnök irodájába, Coming to a most lemegyünk. staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss, admitting he had left his post during work hours. He might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished. Itt már egyszer voltam. Most körbe megyek. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. Lehet, őrült vagyok. All of my Az összes coworkers blinking dolgozó mysteriously out of existence in a single moment for valami csoda no folytán reason at all. eltűnt. None of it Pillanat made any alatt. logical sense. And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his Például, feet miért when he nem walked látom a down? lábaimat, Doors closed mikor lenézek? behind Ez him milyen wherever he went. beteg. And for that matter, these rooms were És miért starting to csukódnak be look mögöttem az ajtók? Ez nagyon But he beteg ez a simply játék. repeated. No, Stanley said to himself. Kicsit This is ugyanolyannak all tűntek a too szobák, strange. hát This igen, can't ezt be real. látom. And at last, he came to the conclusion that had been Nem on the lehet tip of his valóság. tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming! Én alszok! This is Igen! all a dream. Ez egész egy álom, gondolta What a Stanley. relief Stanley felt to have finally found an answer, an Végre explanation. talált egy His okot, hogy coworkers miért, weren't actually miért gone. nincsenek He wasn't going to dolgozók. lose his job. He wasn't crazy after all. Nem vezeti el a He thought munkát to és nem himself, örül I meg. suppose I'll wake up soon. Nagyon jó. I'll have to go back to my boring real-life job pushing buttons. I may as well Vissza enjoy akarok this while menni. I'm still lucid. Unalmas He munkámhoz. imagined himself flying and began to gently float above the ground. Mi a rák? Then he imagined Repülök. himself soaring through space on a magical starfield, and it too appeared. It was so much fun, and Stanley marveled that he had still not történik? woken up. How was he remaining so Mik ezek a lucid? csíscsillagok? And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head Miért van a fejemben ez a dictating hang? everything that I'm doing and thinking? És miért azt Now mondja, the amit voice én was gondolok? describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. I'm dreaming about a Én voice alszok, és ez a describing hang me, az én thinking about gondolataim. how it's describing my thoughts. Az, amit gondolok. And while he thought it all very odd, and wondered if Kezdem this kicsit úgy voice ezt spoke to all körbe-körbe people tehát. in their dreams, the truth was that of course, this was not a dream. Az igazság az, hogy ez nem. Was Stanley álom simply volt. deceiving himself? Believing that if he's asleep, he doesn't have to take responsibility for Azban himself? hitt, hogy Stanley is as awake felébredt. right now as he's ever been in his life. És Stanley Now, ébren hearing volt. the voice speak these És ez words az was quite élete a volt. shock to Stanley. After all, he knew for certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all Ez valami that? This varázslat? voice was a part of himself too. Surely, if he could just... Ez nem a He legizgalmasabb would ilyen. prove it. He would Végkimenetel prove that gameplay he was szinten. in control. That this was a dream. Stanley irányítás alatt volt, és ez egy álom volt. And he invited himself to wake up. Szépen lassan He becsukta a felt the szemét, cool weight of the blanket on his skin, és elképzelte, the hogy press of the felébred. mattress on his back, the fresh air of a world outside this one. Friss Let me wake up, levegőt, a kinti he thought to világot. himself. I'm Engedj through with this felébredni, dream. gondolta I wish magában. it to be over. És azt gondolta, hogy Let me go álmodik, back to my és job. azt akart, és azt Let me akarta, continue hogy végre pushing the legyen. buttons. Engedj vissza a Please. munkámhoz. It's all I want. Engedd, hogy folytathassam a I gombok want my nyomogatását. apartment and my Ennyit wife akarok csak. and my job. Szeretnék egy All házat, I egy want is my feleséget, egy life munkát. exactly the way it's always Amit been. összesen akarok, My life is normal. az ez. I am normal. Egy normál életet. Normális Everything vagyok. will be fine. És minden jó lesz. I am Én jól vagyok. Hát, olyan ebből most mi fog kisülni. Meg eddig itt vagyok, de jó. Aztán már el tudok innen jönni. El tudtam innen Stanley jönni. began screaming.
Please, someone wake me up. My Valaki name is jöjjön, Stanley. keljen fel. I have a boss, I have an office. Stanley a I nevem. am real. Van Please, főnökem. just someone tell me I am real. I must be real. I must be. Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I? Ki vagyok én, ki vagyok én. And everything went black. És minden sötét lett. Aha. Most ez This is the story of a Ez az woman named Mariella. történet Mariella nevű nőről. Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and Felébredt, walked mint to her mindenki place más, of work. felöltözött, But on this megfürdött, particular day, stb. her walk was Elindult munkába. interrupted by the body of a man who Talált had egy stumbled through emberi town testet, talking and screaming to himself, miközben sétált a then collapsed városba. dead on the sidewalk. And although she would soon Jártál. turn to go call for an ambulance, for És just hívta a a few brief mentőket. moments, she considered the strange man. És pár He pillanat was múlva obviously észrevett egy crazy. furcsa embert. This much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that Látott moment, egy őrült she embert, thought és to mindenki herself tudta, how hogy hogy néz ki egy lucky őrült she ember. was to be És ebben a normal. pillanatban I am sane. I am normális in lesz. control Én is of my ugyanolyan life. vagyok. Én is I know what irányítás is real alatt vagyok. and what isn't. It Én was tudom milyen comforting to normális, és think tudom this, milyen nem and in a normális. certain way, seeing this man made her feel better. But then she remembered the meeting she Aha. had scheduled for that day. The very important people whose impressions of her would affect her Kezdek már teljesen by összezavarodni. extension, Most akkor the mi rest van? of her life. Csak egy pillanatban még benn voltam a házba, most meg So it was kint vagyok az only a utcán és moment that she fekszek. stood there, staring down at the body, És halott vagyok and megint? then she turned and ran. De minden végnek az lesz a eredménye, hogy meghalok. Na, foglaljuk végül is most mi történt ebben a részben össze. Lementem a pincébe, elkezdtem körbe-körbe menni. És egyszer csak kim voltam az utcán. És ott feküdtem. Hát ez nagyszerű rész volt. Bocsánat, hogy ez a rész is unalmasra sikerül, de hát... Ezt sajnos nem döntöm el, hogy milyen legyen. Meg sztorizgatni nem igazán tudok a ilyen részeknél, de következő részben elhatározom, hogy megnézem mi van, hogyha az on-ra kattintok a Mind Control Facility-be. Köszönöm, hogy végignéztek a videómat. Sziasztok!